Ismerkedjünk meg a REDMENTA teszt kitöltésével, illetve azzal, hogy a kitöltés után hogyan tudjuk hasznosítani az így nyert ismereteket. Ehhez először is be kell jelentkeznünk a REDMENTA fiókunkba. A bejelentkezés menüre kattintva megadjuk e-mail címünket, és jelszavunkat. És a bejelentkezés gombbal már is bent vagyunk a mi oldalunkon. Itt, ugye a kezdő oldalon az a legtisztább, hogyha a csoportokból indulunk, mert az aktuális feladatlapokat itt mindig megtaláljuk, és a csoportunkból a feladatlapra kattintva a feladatlap kitöltésével el is kezdhetjük a kitöltést. Nézzük meg az indító oldalt még a kezdés előtt. Ezen látjuk a feladatlap címét, a leírását, hogy hányszor lehet kitölteni a feladatlapot, ezt 1-től a végtelenig lehet szabályozni, illetve hogy a feladatlap kitöltésére hány perc áll rendelkezésére a kitöltőnek, és ezután a kitöltés elkezdése gombbal lehet indítani a feladatlap kitöltését. Nézzük egy másik módot is a feladatlap kitöltésének elindítására. A történelemből használt idővándor honlapunkon keressük ki az osztályt, és ezen a felületen az összes interneten megoldható feladattípus megtalálható egy helyen. Itt az 5. osztályt jelzi, az utána következő szám pedig, hogy melyik tankönyvi fejezetről van szó. A tanév során mindig csak az aktuális fog majd látszani, de ha rátoljuk az aktuális fejezetre az egeret, a legördülő menüből a tesztet választjuk, akkor ezen a felületen is elindítható a teszt kitöltése, viszont itt is be kell jelentkezni. Fölül azt olvashatjuk, hogy nincs jogosultságot kitölteni a feladatlapot, előfordulhat, hogy a feladatlap csak regisztrált felhasználóknak érhető el. Ez itt most így is van, és ebben az esetben ugye csak a Töri 6B csoport tagjai tudják kitölteni a feladatlapot, de mutatom, a másik tesztünk nem így van beállítva. Ebben az esetben itt csak kitöltés elkezdése oldalra jutunk, és mivel nem vagyunk bejelentkezve, ha erre kattintunk, legalább egy adatot meg kell adnunk. Ez lehet vezetéknév, keresztnév, vagy lehet e-mail cím, és a tovább gombra kattintva indul is a teszt, vagy a regisztráltál már kérdés alatt be tudunk lépni a REDMENTA-ba, és el tudjuk kezdeni a teszt kitöltését. Nézzük most a másik változatot, itt adjuk meg ide is a belépési adatainkat. Bejelentkezés és kitöltés elkezdése, figyeljünk rá, hogy 15 percet ad rá a teszt. És itt azt láthatjuk, hogy ezen az oldalon megjelent az első kérdésünk. Folyamatosan látjuk, hogy mennyi időnk van még, és hány oldalas a teszt. Nagyon figyeljünk arra, hogy nem a tovább gombbal kell a következő feladatra menni, hanem a görgetéssel le egészen a lap aljáig, és hogyha több oldalas, akkor utána még lapozni is. Nézzük feladattípusokat, melyik szakembernek mi a dolga, ez egy párosítós feladat, és ahogy húzzuk a megoldási lehetőséget a megfelelő párhoz, úgy fogynak el innét jobb oldalról a berakandó kis kártyácskák, és már kitöltöttük a feladatot, mehetünk a következőre. Ez egy rövid válaszos feladat, a történelem első korszaka, ide én azt írom, hogy ókor, hogy legyen hibás válaszunk is. Következő egy feleletválasztós, amiben egy jó válasz van, melyik nem illik a felsorolásba. Ide mondjuk a földművelés, itt is egy válasz a jó kakuktojásból.
Itt jelöljük ezt, és korhoz kapcsolódóan melyik a kivétel, ugye a lakásokról van szó. Ez is egy feleletválasztós. Itt az a kérdés, hogy mit készítenek, ha jól megnézzük 3 lépésben, 1, 2, 3, és ez lesz belőle. Itt legyen ez egy dárdahegy megint, hogy meglássuk, majd jönnek igaz, hamis állítások, itt most anélkül, hogy elolvasnánk, legyen a 3 első igaz, a 3 másik hamis, és itt pedig egy sorba rendezős, ugye az 1-es az ez, meg kell nézni, ez szerintem ez lesz, és a többit megint csak húzzuk be össze-vissza, hogy legyen jó és rossz válasz is. Ezzel a feladatsor végére értünk, rengeteg időnk van még, át is nézhetjük, még egyszer biztosan jól válaszoltunk rá, és ha elkészültünk az egyoldalas feladatlappal, akkor nyomjuk meg a tovább gombot. Ez egy nagyon hasznos része a feladatlapnak, ugyanis áttekinti, hogy minden kérdést megválaszoltunk-e. Ha valamelyiket kifelejtettük, akkor arra itt figyelmeztet bennünket, ebben az esetben a visszagombbal vissza tudunk menni, pótolni a hiányosságot, majd újra megnézni a kitöltést. Itt kapjuk összegez, hogy minden feladatot megoldottál, itt az ideje, hogy beadd a megoldásaidat, ekkor a tovább gomb kattintva beadtuk a megoldást, és már is látjuk, hogy meg is kaptuk azonnal a kiértékelést. Természetesen ez beállítás függő, be lehet úgy is állítani, hogy csak az eredmény látszódjon. Itt most ugye gyakorló tesztnél ez nagyon hasznos funkció, a jó és rossz válaszok is látszanak. Látszódik, hogy a 22 pontból 15-öt értünk el, ez 68,18%, 3 perc alatt töltöttük ki, és a mi idővándor játékunkban ez nekünk 3 fabatkát fog érni. Itt az értékelési szempontokra kattintva látjuk a határokat is, hogy honnét, illetve milyen százalékos arányért mennyi fabatka jár. Ahogy már azt megnéztük az előző videóban, zölddel látjuk a jó válaszokat, nézzük csak itt minden válaszunk helyes, minden válasz 1 pontot ér, 5 pont volt a maximum, és 5 pontot kaptunk. Kékkel látjuk azokat a válaszokat, amiket be kellett volna jelölnünk, és fekete mínusszal pedig a rossz válaszokat, keressünk ilyet is, tessék. Ugye itt a képen mi azt jelöltük, hogy ez egy dárdahegy, de ez nem jó válasz, helyette azt kellett volna jelölnünk, hogy Szakóta, és ezért 0 pontot kaptunk. Hogy látjuk a többi feladatnál is, de akkor menjünk vissza az elejére, amit megnéztünk, becsukjuk. Az ókor az nem lett jó válaszunk, 0 pontot kaptunk, viszont itt is látjuk, hogy a helyes megoldás az őskor lett volna, tehát a hibáink mellett a helyes választ is mindig meglátjuk. Itt 1-ből 1 pontot szereztünk, jó volt a válasz, itt hasonló módon, és itt is. Ennél is, ugye itt a hibát megbeszéltük, az igaz-hamis állításoknál 2/3 lett jó, ugye ezt véletlenszerűen jelöltük be, a zöldek a jók, a feketék a rosszak, ugye attól függően, hogy mit kellett jelölni, tehát az újkőkorban a településeken belül kereskedtek az emberek, ugye ez hamis válasz, és nem is lett jó nekünk. A másik az egy igaz válasz, és el is találtuk, itt megint csak egy igaz válasz, de mi hamisra jelöltük, és nem jár pont, és így tovább. Így 4 pontot szereztünk a 6-ból, a térképi sorszámoknál pedig ugye megint azt látjuk, hogy melyik került jó helyre, és annak megfelelően kaptuk a pontokat rá. Hát röviden ennyit a teszt kitöltéséről, tehát még egyszer nem csak a kitöltés az érdekes, hanem utána átnézni a tesztet, megnézni, hogy mit hibáztunk el, mi lett volna a helyes válasz, nagyon sokat lehet belőle tanulni.